hogy tud a nyelv intenzívé válni. Tehát hogy tud a nyelv valami egészen kivételes sűrűségre szertenni. És én ezért régóta jegyzetelek. Tehát akkor is jegyzeteltem, amikor nem írtam semmi sem. Tehát voltak olyan mondatok, vagy voltak olyan mondatszerkezetek, amikre azt gondoltam, hogy, és például erre a hadsereg tanított meg, hogy ott volt egy sajátos többsége időnként a nyelvnek, és és vannak a hétköznapi beszédben is olyan mondatszerkezetek, amik annyira elképesztően pontosak, hogy nem lehet ezt ennél pontosabban és szebben mondani. Tehát nekem nem érdekelt a hím, nem érdekelt az idő, mert én közben magyar tanár vagyok, ezeket én mind tanítom, azt is megcsináltam a gyerekekkel, hogy mit tudom én, hogy egy napon keresztül hexameterben beszélünk. Ez nem nehéz egyébként, elárulom, hogy ez az a nehéz, hogy leállís a hexameter, tehát hogy ez egy masinéria, ami be tud indulni, és hogyha beindult, akkor megy. Tehát most nem mondom, hogy könnyű meg, hogy ez kiváló volt, amit mondtuk, de hexameter volt, azt tudni. És hogy tehát a nyelvnek ez a sűrűsége érdekelt, illetve az érdekelt, hogy a leghétköznapibb szituációk hogy tudnak szert tenni ilyen mítoszi sűrűségre. Tehát, hogy engem nagyon érdekel a történelem, de a történelem annyiban érdekel, amennyiben az én számomra most jelent valamit. Hogyha most nem jelent semmit, akkor nem érdekel. És ugye az, hogy hogyan szül, tehát hogy ezekben a villamoson hallott mondatokban hogyan sűrűsödik bele egy élet. Ez foglalkoztatott, és ebből született ez a könyv. Na most, ami szerintem egy nagyon jó dolog, hogy egy kicsit nyitottá tette az emberek fülét ez a könyv arra, hogy ez így van, tehát hogy érdemes hallani a villamoson is, és hogy én azóta is, tehát még mind a mai napig kapok SMS-eket, meg e-maileket, hogy ezt hallottam a villamoson, vagy az utcán, vagy az orvosi rendelőben. És szerintem ez a legjobb, hogy tehát én erre nem is számítottam, hogy a nagy didaktikus, hogy hívják az ilyen módon akaratom ellenére megtörténik. És a borítón a Türk Péternek egy munkája van, amit lehet, hogy van, aki látott, a Kitzeli Múzeumban volt ez a téglából épített dolog, és ez nekem nagyon izgalmas, mert hogy ugye ez egy olyan struktúra volt, amit, ha innen nézted, akkor totális káosz volt, ha innen nézted, totális rend. Tehát a dolognak ez a sajátos varázsa, az engem teljesen megműködött, és ugye megmaradt még ez az edény, tehát ugyanilyen kockaversek vannak benne, csak itt az egyes mondatok között függőleges vonalak vannak. Míg a leghosszabbban vízszintesek voltak. És igen, hát ez izgalmas volt, nekem nagyon nagy élmény volt ezt csinálni, tehát azt meg szokták kérdezni, hogy ezeket úgy írtam föl, hogy hívják, hogy nem. Tehát, hogy nem úgy írtam föl őket, ahogy ott áll mellettem, mondta, én meg gyorsan elővettem. Ugye ez teljesen lehetetlen is ezt megcsinálni. Az is lehetetlen, hogy fölvegye az ember. Most már jobb a helyzet egyébként a mobiltelefonnal. Mert ugye, ha egy noteszba jegyzetelsz, az feltűnik. A mobilt bármikor elő lehet venni, és senki sem tudja, mit csinálsz. Most SMS nézel, SMS nézel, mit csinál. Tehát, hogy rengeteg jegyzetelek így, hogy bele a telefonba, mert hogy az most már nem kínos. A notesz az kínos volt, vagy akkor mondogattad magadba, ha valami jót hallottál, és akkor otthon kiderült, hogy nem jó. Tehát ugye ezek nagyon... Tehát itt ebben az a jó, ez volt a jó, hogy állandóan így... Tehát én nagyon szeretek így levágni dolgokat, tehát hogy így lenyesen
meddig lehet. És van egy pont, amit túl már nem lehet. És akkor a harmadik könyv ez... Szövegeből is hallgatnánk egyet. Jó, Gábor ezelőtt fölolvasott egyet, de... Azt még itt közben még nézem, elmondom, hogy nekem akkor tehát mindig nagyon fontos az akusztikai rétege a szövegnek, tehát minden szövegemet úgy csináltam meg, hogy az hangként is működjön, tehát ez nem tudom miért fontos, de hogy ez rengeteget szoktam vacakolni még. És ugye ezeknél rettentő nehéz volt, mert hogyha egy kikerült, vagy megváltoztattad, attól az egész össze tudott zavarodni. És ugye látszólag ezeknél nincs közük egymáshoz. Bizonyos értelemben, tehát úgy vannak, mint a Tőzs Péternek a téglái, tehát hogy bizonyos értelemben nincs közük persze, de tehát annak a rendnek, vagy annak a káosznak meg kell születni, tehát az egyetlen egy rendező elve a történetnek, és így meg van közük egymáshoz. Ugye, hát ebben azért sok humor is van, meg irónia. Találatnak kiválasztottam a 27-est. Amikor felszámolták a Rózsika lakását, a konténer mellé hordták le a ruháit, meg mindent, ami emlékeztet. Ha lekésem a buszt, inkább megyek egy megálló gyalog, nem szeretek másokkal várni, hallgatni, hogy mit beszélnek. Hiába szép a mellem, alig látja valaki, te sem veszed komolyan, hogy ez nekem probléma. Már az ablakban megfigyeltem, a taxi most is ott várt rá, és hiába csöngetett, nem nyitottam ajtót, gyorsan kikapcsoltam a tévét, higgye azt, hogy nem vagyok itthon, és csak ültem mozdulatlanul, nem tudom meddig, azt hiszem közben sírtam is. Mégse azt, hogy elnézést kérek, hanem hogy bocsáss meg. Ezt küldjük el SMS-ben. És tegyünk utána még egy csomó felkiáltójelet. Minden nap hoz 2 kiflit reggelire, pedig már egy is sok. Ami marad, beáztatom és lehúzom a WC-n. Ott volt az a sok lány, de egyik sem tudott levest főzni, csak zacskóból mondták, de zacskó nem volt.